Sziasztok! A mai videóban a Retro Studios fogunk játszani. Tudom, hogy ez jó játék. Igen, nagyon jó játék. Én ajánlom mindenkinek. És azt akartam mondani, minden nap kapsz egy Robux, vagy 10 Robuxot. Először is itt tudsz venni Retro Robuxot. 100 Retrobux, 10 Robux, amit szerintem nem annyira éri meg, vagy szerintetek megéri. Na 11.000 Retrobux, az 100 Robux, de karácsonykor jobb volt az árok. Ott minden jobb volt, de amúgy lehet csinálni játékhoz, például. Oké, tudsz csinálni egy saját karakteret, például az enyém. Ez jól néz ki. Itt tudsz vásárolni a boltba. Várja, ez a 2024-es. Vannak itt nadrágok, t-shirtök, pólók, arcok, sapkák, hajak, meg mindenféle, amit csak tudsz találni. Meg gérek, meg ilyenek. Ennyi. Vannak játékok. Itt azt kell valami. Keressünk például ezt. Natura Disorder Survival. Ez jó játék, nagyon kedvencem. Elmondom. Még mindig szeretem. És szerintem én nem úgy értem, hogy minden nap, hanem amikor belépek a Robloxba, nagyjából ezt is szoktam el. Tudom. Rossz lenni 11 évesnek. Várjatok. Egy bajom van, hogy nincsen kamerám, meg egy barát, aki tudna segíteni. Szerintem itt lehet. Ja, így tartanak. Mi a... Komolyan ég az egész pálya? Hagyjuk már. Oké. Na, le is zárom a játékot. Várjál. Le is zárom a videót. Nyomjatok egy lájkot, meg egy feliratkozást. Na, császtok!